Mennétek, Pityu? Mennétek? Szóljál bármikor. Próbálom elkapni. Micsoda? Szóljak neki? Mi? Hogy jöjjön erre? Pityu ott van mellémbe a parton és valamit akar tőled. Menj már oda, Léci, azt kérte. Nem bírom abba hagyni. Fölülsz utasnak, Pityu? Igen. Na, zsír. Majd csak húzatod magad. Nagyon jó. Kösd be a gatyád. Kösd meg a gatyád. Én szóltam neki, hogy szóljon, hogyha menni akarnak azonnal, azt mondtam,